idén Rómában ott voltak a döntőben a németek 4x4-en. Ami az időeredményt illeti, hát ugye itt hivatalos világcsúcsot nem tartanak fenn, van egy világ legjobb eredménye, ezt a Semenya nevéhez fűződik, 1 perc 21,77 másodperc, és ugye az még érdekes, hogy itt nincs nyulazás, tehát ennek megfelelően Mary Moraa, aki egy 8000-es specialista, ahogy említettem, bronzérmes volt Párizsban, ő érre áll és megy vele az a Maloney, aki mögötte a 4. helyen végzett, többiek pedig úgy tűnik, hogy ebbe a versenybe, tehát az első helyért futott versenyben nem nagyon fognak beleszólni. És a Schmidt beállt például hátulra, azért neki ez a 600 méter nem egy kellemes versenyszám, inkább a 800-asokat lehet preferálni, és hát azért a mező nagy része tényleg 800 méterről érkezik. Na, nézzük, hogy milyen részidőt írt neki. 52-68-as 400 méterrel kezdenek. Az lesz a nagy kérdés, hogy Mary Moraa ezt az egészet meg tudja csinálni érről. Maloney érkezik, és most megpróbál szépen a jobb válhoz kerülni, de Mary Moraa erősebbnek tűnik, úgyhogy nagyon-nagyon sima lesz ennek a vége. Mary Moraa kiszenved magából még egy sprintet, Maloney teljesen bezsibbad a végére. Nézzük az időeredményt. Azért ez nem rossz, 1 perc 21,63 másodperc. Ugye említettem, hogy világ csúcsot nem tartanak fenn, viszont ennél gyorsabban ezt a távot még nem futották le sosem. Úgyhogy így azért érthető volt az, hogy miért savasodott a végén Mary Moraa. Tánca még marad energia. Ritkán futják természetesen ezt a 600 métert, 1:21:63. Érdekes, mert ugye 52 valamennyi volt, amit